a strófa. Élt egyszer egy tróga, leleményes forma, de ravasz, mint egy róka. Nem szorozik bármikor, igen, mond a jóra. Sörcsó kombó után úgy jár, mint egy fóka. Ha 90-es beat szól, meg börgeti a verzét, a vállán hordja folyton a világ összes terhét. Meló után hazafele tornázza az elmét, eldöntötte, megírja az élete versét. Nem fog rajta penge se Covid, érthetően mesél, nem színezi a sztorit. Ha baja van veled, haver, nem kertel, ha nem látják szívesen, fogja magát, felnyergel, nem megy szemben magának, kitűzött elvekkel, meglátása szerint a realre nem létezik ellenszer. Amit egyszer megtanul, soha többet nem veszte, nyugodt te, ha szívozol vele. Két mondattal felperzse, csinálja, mit muszáj, de ő dönt már a sorsáról, ha bántod a családját. Menekülj az országból, retteg utcára lépni, utálja az embereket, ha teheti, tízesével vesz bakelit lemezeket. Szétszór gyerek, a rendszerre szembe megy, beteg egy elme, nála minden egyre megy, szabadon szárnyal, szinte mint egy vadlúd, módusoktól elvesz, szegényeknek adja, akár mint Robin Hood, nem feltörekvő és nem szeretne szponzort, nem követi a trendet, nála ez egy hóbort, 16 helyett inkább 15 és fél sor, nem változik folyton, mint az évszakok, kihúzza magát és büszkén mondja, igen, ez én vagyok. A munkára soha nem a grimasz vágtam, te meg haver, csak nyugodtan klimaxoljál. A mostani affinitás ezt a beatet kimaxolta, érdeklődés mentesen a grimaszt vágnánk, hosszú kezelem, ha kihasználtok egy ideje, ég a vége, de minket meg kihagynának, csak egy puszta kalandvágyból, itthon maradt magyar vagyok, hátul ütő mellékhatásom, hogy kémlelek ébren, ne basztass meg magam körül, nagy port csapok míg te önkívül te számolod az utcákat a Kávária téren. Ja tesó, ja, a Kávária téren. Hol vagy? Hol merjen? Kávár hiány. Térnél, ja. Ja.